kedves nézők, ez itt a lósoron első rész. A mai adásban megtudhatjátok, hogy ezt a gyönyörű állatot hogy kell tisztán tartani. Itt láthatjuk Dórit, ahogy vakarja, keféli a kis lován. Dóri, mondd el nekem, hogy ennek mi a technikája? Ezt amit a jobb kezemben láttok, ezt úgy hívják, hogy vakaró. Ennek ugye kicsit itt a felszíne érdese. És ezt a ló szőrével ellentétes irányba körkörös mozdulatokkal használjuk, mert a por meg a kosz, ami minden nap rátevődik és beleivódik a szőrébe, ezekkel általában jól ki szoktuk tudni szedni. És akkor ebben tulajdonképpen az egész testén átmegyünk. A csontosabb részeken, mint mondjuk itt a lábánál, itt azért finomabban használjuk, még itt a húsos részeken, izmos részeken, viszont erősebb hangokat tudjuk nyomni. És ha ezzel készen vagyunk, akkor van a szőrkefe, és ebben viszont a szőrrel irányban szépen a fölösleget, ami rajta maradt ugye a szőrön, a por, azt fogjuk leszedni róla, és ezt meg erős mozdulatokkal, így elvileg teljes mértékben tisztászoló, és már rakhatjuk rá a nyerget. Hogyha tiszta, akkor nem fog feltörni. Dóri, áruld el nekem, hogy a lovakat edzés előtt vagy edzés után kell tisztítani. Mindkettő. Előtte azért, hogy a port ugye eltávolítsuk a lóról, és ne törje fel a nyeregalátét és a felszerelések, amiket rakunk. Utána pedig azért, hogy tisztán rakjuk vissza a helyére, és ne legyen koszos. Dóri most felnyelkeli a lovát. Dóri, mutasd be nekünk, hogy ez hogyan zajlik. Például ez micsoda? Ez a nyeregaláték. Ezt a nyereg alá rakjuk, többek között azért, hogy ugye ne sérüljön a lónak a háta. Utána én használok egy ilyen zselét, amit azért használok, hogy a használat ne fájjon neki annyira. Szóval azért mégis a háta az egy érzékeny dolog, és ez tompítja úgymond, hogyha a leüléseimet, ahogy ugye edzeni fogok. És ez kötelező ez a zselé, vagy ezt csak te szoktad rakni? Nem, ennek a zselének sok fajtája van, és ezt én szoktam használni, nekem ez vált be, én erre esküszöm. Most megmutatom, hogy kell kikaparni a lónak a patáját. Finoman hozzádőlünk a lóhoz, ő már elkezdi feladni a lábát, megfogom a patáját, és ezzel a patakaparóval elkezdem kikaparni a patáját, és a koszt kikaparom belőle. Majd a kefés részével elkezdem kikefélni, és így nem marad benne olyan sok kosz, amitől elkezdhet rohadni a patája. És tűri ezt a ló? Vagy van, amikor nem nagyon engedi, hogy kapar neki, vagy tisztítsd? Hát ezt már egészen fiatal korukban elkezdik nekik tanítani, hogy feladják a lábukat, meg hogy ne rúgjanak ugye ki a lovak a hátsó lábukkal. De egyébként tűrik, és az ilyen idősebb lovak, mint ő, például ő 9 éves, neki ez már teljesen természetes, és szinte már feladja magától a lábait. Szóval szereti, mint hogyha egy kutyának vakargatnád az arcát. Igen, véleményem szerint is jól esik neki, mert sokkal könnyebb lesz a patája ezután. Köszönöm szépen! Én is köszönöm. Ez így nem lesz jó, hogy A mai adásban megtudhatjátok, hogy egy lovat hogy kell tisztán tartani. Ez itt a lósor első része!